Zoomlion RS 1604. Egy robosztus, masszív felépítésű traktor, amely kiválóan alkalmas arra, hogy az öngazdaságát segítse a mindennapi mezőgazdasági munkák során. A motorháztető alatt egy 6 hengeres, 6494 köbcentis motor rejlik, amely 160 lóerős teljesítményre képes. A kabin tágas, kényelmet biztosít a gépkezelő számára az egésznapos munkák során is. A komfortot pedig a beépített klímaberendezés teszi teljessé. A váltó könnyen kezelhető, hozzáférhető 16 előre és 8 hátrameneti fokozat. A traktor tömege több mint 7 tonna, ami kivételes stabilitást garantál, akár vontatásról, akár munkagép hordozásról van szó. A Zoomlion RS 1604 tehát sokoldalú, erős és megbízható társa mindennapokban. Egy gép, amely minden részletében azt üzeni, készen áll a munkára. Hívjon minket még ma, és legyen öné ez a kiváló munkagép hihetetlen áron, raktárról, azonnal. 024 224 224. Agrotech, mezőgazdasági gépek szakértője.